Cat Mario. Ez a játék írás szerint egy rage game, ami azt jelenti, hogy olyan ideges legyél, hogy a billentyűzetet ketté törd. Passz! Mit törjek szét? Adjál már valamit, a riftet! Te kecsi, az előbb is odaugrottam, akkor mi a fasz volt, hogy nem esett le? Az buzi játék amúgy, rájöttem. Wow! De hogy kell megcsinálni, hogy visszajöjjön? Azt hallottam egyébként, hogy az ilyen rage game-eknél, én most képzelj... Basz meg! Végigmondhatom a faszomat! Hogy én csúnyán szoktam beszélni. És ez mi a faszom? What? Bazd meg! Kurva anyárat! És akkor itt van a befalazós. Keci! Hát vágod, hogy felkát akartam ugrani és... Minden esik, baszd meg! Ó, ez a pálya vége. Nézd meg, baszd meg azt a kibaszott felhőt! Hogy vigyorognak ott hátul, mi? Csak egy felhő vagyok. Csak egy kibaszott felhő vagyok. Szarok a világra, meg rád is, Pisti, mint a szar. Csak egy buzi. Mi az a felhő? Mi az a felhő? Milyen fejet vág az a felhő? Mert abból tüske jön. Óvatosan. Az mi a francot? Úristen, ki a faszom az? Ha? A seggfej, a szürke radiátor? Vagy mi az? Mi a fasz? Mi a faszért nem lehet végigvinni? Ha mi a kurva anyámat? Mit? Nem kell ráugrani rá. Hát nem, és akkor hogy ugorjak át rajtad? Ott van! Felhő? Mondtam, hogy felhő! Mondtam, hogy felhő! Nem csak itt tovább kell sétálni, és tudod úgy eselne. Pont a jó sziklára. Vagy a hely, izére. Nem! Nem, basz meg, nem! Nem egyenesre kell sétálni, basszomat! Kec! Ó, dögö is meg, te kancsi köcsög! Rohadt kancsi! És buzis rózsaszín sapkája van! Checkpoint! Hallod, úgy nyomom a visszanyilat, hogy eltörik az ujjam, geci, érted? Annyira nyomom, hogy beszarok, érted? És nem megy vissza! Nem megy vissza! Állj meg ott, bazd meg! És séken! A kurva szádat! Hát nem igaz, komolyan mondom! Várjál! De mi a szar, és miért mondja csak? Mondd, hogy nincs mentés, még most nem! Most melyik az? Jani, melyik az? Melyikre ne ugorjak rá? Arra miért nem mutat? Arra ugorjak rá, mert mutat. A kis köcsögök. Gyerekek, attól, hogy valaki szemüveges, attól még ugyanolyan balfasz. Pont ugyanolyan balfasz. Arra, persze meg nem igaz! Csula! De te meg ne röhögjél már, baszki, mert megzavarodok, gecó! Baszki! Kész, ez egy büdös paraszt ez a játék. Büdös paraszt! Azt még így röhögjeni mellettem, mint egy állat. Képzeld el, meg megkúr az ideg. Emlékeztem, hogy ott van. Vagy emlékeznem kellett volna, mi? Ugye? Gyerek, emlékezzetek arra, hogy mi volt. Nem emlékszel rá, érted? Egyszerű dolog. Csak emlékeznek el, mi hol volt, nem? Kurva ennyi. Ezért van ennyi sorozatgyilkos, bazd meg, tuti, érted? Az összes barom állat, amelyik kitalálta, hogy megyek, azt lekaszabolom a szomszédot, ezzel a fossal játszott, érted? It's double fuck. Oh, yeah. Jó, ez a guruló heregolyó. Mi volt az, basz meg? Várjál! Hát ez hülye. Akkor mi lesz? Egy muffin hátú, piros muffin hátú, tüskés teknő szarrá változik? A gomba? Milyen logika van ebben, basz meg? Miért mondtam el az előbb? Miért mondtam el az előbb, hogyha nem azt csinálom? Hol lesz a zenét, basz meg? Mi?
Ez egy buzi. De én látom a fejlesztőt, bazd meg, hogy Gyul, hallod? Oda tegyünk egy kockát, az jó fel fogja baszni a parasztot! Úristen, mi volt ez a pszichopata, kibaszott kurva szörnybálna? Vagy mi a kurva élet ez? Puty! Ennyi. Basz! Átulgassál. El tudtam indulni, baszki, el tudtam indulni a kurva életbe! El tudtam indulni a faszomat! Mindenhol tüsk! Nem, nincs. Van egy pont, ahol meg lehet állni. Hagyjatok gyerekek, nem úgy van. Ott. Na, ott bassz meg lehet állni, nézd! Most balra mozdulok egy kicsit. Zsír, mi? Na? Ott van. Faszom. Na jó, faszom. Kész, ennyi. Az anyja picsájába is tückét akar, bazd meg, ez a hülye fasz. Itt volt valami? Nem.